Sziasztok! András vagyok, és ebben a videómban Pi-ben lévő szerverem szeretném megmutatni. A szerver neve Coolcraft. Ezt a szervert, nemrég csináltam, kérlek majd a videó alá írj egy kommentbe, hogy milyen szerver legyen, survival, vagy akár bármi. Survival, Adventure, van kreatív szerver is, de a kreatív szerver az olyan, hogy mindenki kreatívba van fullba, de hát azt nem nagyon szeretném, mert azból totál trollság lenne, de nyugodtan írjátok oda azt is, hogyha az lenne a szívetek vágya. Ugye most mindent beírtam, remélem jól láttok mindent. Na, akkor ugye itt is van, én fel is megyek rá. Most még hogy áll a szerver, szóval sehogy. Látjátok, üdv ma a szerveren, az lesz kiírva természetesen, ez egy kis félreírás volt, azért elnézést is akarok kérni. Hát igen. Hát így lehet benne survival, server is, bármi lehet. És kösz, hogy megnéztél. Ne felejts el kommentbe ne felejts el kommentbe írni. Köszi. Kösz, hogy megnéztél.